A csodálatos nyúlcipő. Mesejáték. Írta Fésűs Éva. Árulok a nagyapám helyett, mert nagyon fáj az egyik hátsó lába. Azt mondta Isiász. Mi Isiász? Isiász. A te nagyapádnak nincsen? Nem, nem. Neki csak cipészműhelye van. Jaj, te kisnyúl. Az Isiász, az egy betegség. Kérek egy újságot. Tessék, Ürge bácsi, itt a hajnali fülelő. Na, mit szólsz hozzá, csupafül? Klassz dolog, mi? Az is Isiász. Dehogy te buta. Az újságárulás. Csak kiabálni kell, és viszik, mint a cukorrépát. Itt a hajnali fülelő. Vegyél te is. Nem lehet, nincs rá pénzem. Ó, pedig benne van a futóbajnok képe is. Az aranylábú Kajsza Bajszé. Igazán? Igazán. Még hozzá színes. Mutasd meg, Alamuszi. Hogy is ne, ingyen? Ha nem vagy a barátom. Dehogy nem. Csak hogy ez itt most üzlet, mert minden eladott újság után egy egész ficsinget kapok a nagyapámtól. Minek neked annyi pénz? Zabszerdán tartják a mezei futóbajnokságot, és arra gyűjtök, hogy megnézhessem. A domboldali lelátóra akarok jegyet váltani. Na, kell az újság? Vagy sem? Mondtam, hogy nincs rá pénzem. Kérj az apukától. Hogyan kérjek, amikor hazamenni is félek meg? Miért? Mit csináltál? Mit csináltál? Nyulambulam tanító bácsi beírta az ellenőrzőmbe, hogy nem raktam körül a feladott káposztalevelet. Az baj. Na, akkor én megyek. Ne menj, Alamuszi, csak a képét mutasd. Nem mutatom. De mikor úgy szeretném látni, csak egy pillanatra, olyan híres nyúl, olyan csodálatos. Mert csodálatos nyúlcipője van. Mondd, Alamuszi, igaz ez? Persze, az újságban is benne van varázscipő, érted? Varázscipő. Olyan gyorsan tud benne futni, mint a vihar. Minden bajnokságot ebben nyert meg. Meglátod? Most is győzni fog. És ki fut vele versenyt? Veszélyes róka. Valami rőtfülű. Különben azért sem mondok többet. Vedd meg az újságot, ha érdekel. Tudd meg, hogy utálatos nyuszi vagy. Mit csináljak, ha egyszer zsebre megy? Nos, nem kell? Akkor eladom másnap. Tessék a fülelőt! Várj, Alamuszi! Tégy nekem félre egyet. Pompás ötletem támad, megpróbálok pénzt kérni drága jó nagypapától. Neki nem kell megmutatnom az ellenőrzőmet, és itt van közel a tavaszi Hérics utcában. Egyet mondok, nyúlambúlam, nyúl szívedben bármi búvan, mikora hajnal előtt húzzad fel a nyúlcipőt. Ebben mindig gyorsan járhatsz, minden bajban köddé válhatsz, várnak a messzi mezők. Húzzad fel a nyúlcipőt. Zabban, rozsban, jóban, rosszban, bárhol recsen, bárhol koppan, őszi vadászat előtt.
Húzzad fel a nyúlcipőt, csak húzd fel a nyúlcipőt. Na, hát ez készen van. Kerekre sarkaltam, könnyűre talpaltam. Jöhet érte fintorkálni, asszony. Talán már itt is van? Nem, néni, csupa fül. Répás napot, drága jó nagypapa. Micsoda köszönés. Hogyan kell mondani? Sárga répás, jó napot. Na, hát így már más. Kerüljön a róka, kisunokám. És most ki vele? Mi járatban vagy? Csak azt akartam megkérdezni, tudod-e, mi lesz abszerdán? Hát hogy ne tudnám, unokám nyulacskám. Futóverseny. És rukkolsz, ugye, nagypapa? Éj, de még mennyire, hiszen ezen a bajnokságon dől el, hogy ebben az esztendőben ki a gyorsabb. A nyúl-e, vagy a róka? És ha a róka? Éj, akkor nem lenne többé nyúlnak maradása sehol a jószagú réten. Jaj, nagypapa, nekünk sem. Nekünk sem, unokám nyulacskám. De hát a Pet rezselymes ragyogóját. Három fej káposztám van egy ellen, hogy Kajsza Bajszi legyőzi a rőtfülűt. Ha káposztád van, nagypapa, akkor biztosan egy tallérod is akad. Te kópé. Szóval ezért jöttél. Aztán minek a tallér? Újságra. Hiszen még alig ismered a szarkalábakat. Igaz, de benne van a futóbajnok képe. Na, nem bánom. Eredj, nézd meg, maradt-e pénz a téli bundám belső zsebében, mert nekem csirizes a nyúl kezem. Köszönöm, köszönöm. Hol találom? Ott hátulni, a kiskamrában. A lapú levelek alatt. Ott, ott, na. Menj be csak bátran. Igen, is nagypapa. Sárgarépás, jó napot. Káposztás, holnapot. Kihez van szerencsém? Előbb én kérdezem meg, hogy jó helyen járok-e. A tavaszi Hérics utcai nyúlcipészt keresem. Én vagyok. Végre, végre csak, hogy megtaláltam. 30 barázdát végigjártam. Mivel szolgálhatok? Bizalmas ügyben jöttem. Bizalmas? Igen, bizalmas talpalásról lenne szó. Ne tessék tréfelni velem. Sokféle nyúlcipő volt már a kezemben. Pipacs szirommal bélelt, varjú tövissel ékelt, ferdére taposott osonó papus, meg sarkát vesztett áruklépő cipő. De bizalmas talpalást még nem csináltam. Most majd fog, mester. Csak az a kérdés, hogy tud-e titkot tartani? Úgy hallgatok, mint egy silógödör. Ó, remélem. Az edzőm is azt mondta, hogy megbízhatok önben. Az edzője? Igen, igen. Ő ajánlotta, hogy idehozzam megtalpaltatni a varázscipőmet. A varázscipőt? Igen. Csak nem... De igen. Én vagyok Kajsza Bajszi futóbajnok személyesen. Micsoda öröm! Mekkora szerencse! Jaj, dehogy, dehogy szerencse! Óriási baj van, mert tegnap az országúton szögbe léptem, és a drága cipőm oda lett. Tessék, nézze csak meg, mester! Hát, biz ez alaposan tönkrement. Igen. A széllel bélelés is szétfoszlott belőle. Hát pedig ebben kell futnom a versenyen. Hát kérem, ön futni fog. Igazán? Meg tudja javítani, mester? Már hogy ne tudnám? Nem kontár vagyok én, becsületes mesterségben szürkült meg a fülem. Hát igaz, hogy sok munka lesz vele. Mindegyikre vadonatúj talpat kell varni. Martillapból. Legelső rendű martillapból. Aztán a sarkára is kell egy foltot tenni. Futórózsaszíromból. Hát sajnos még nem fut, mert tavasz van. De nekem van eltéve tavalyról. Igen. Jobb, mint az idei. Na meg ki is kell bélelni széllel. Északi széllel. Hát délivel nem is dolgozom. Nedves. Csak fájós lábú asszonyságok papucsába szoktam belevarni. És mondja, mester, készen lesz zabszerdára? Zabszerda hajnalára. Még le se száll a pacsirt az égről, már lehet érte jönni. Hát ez nagyszerű, nagyszerű. Na és mi az ára? Hát nem fogunk összeveszni rajta.
A bajnok úrnak olcsón megszámítom. Igazán, és mégis mennyi lesz? Figyelembe véve, hogy az iszalagfűzőt is én adom bele. Igen. Ne, 15. Ha? Nem lesz sok? 15? 15 tallér? Rendben van. Áll az alkú. Nekem ezért semmi se drága. Na, meg még ha lehetne. Na, ki vele bátran? Mit kíván még? Két jó jegyet a futóbajnokságra. Nekem, meg az unokámnak. Ó, díszpáholyt biztosítok, cipészmester. Az egész családjának. Zabszerd a hajnalára, itt vagyunk! Na, jó. Díszpáholyt mondott, ugye, nagypapa? A kutya fáját csupa fül. Hát te itt vagy. Áj, meg is feledkeztem rólad. A tallér becsúszott a bundát bélésébe. Sokáig tartott, amíg kihaláztam, nem tehetek róla. És közben hallgatóztál? Nem csak hallgatóztam, lestem is. Olyan boldog vagyok, hogy igaziból láttam a híres bajnokot. Jaj, unokám, nyulacskám, a víz is kiverte a hátamat. Nem örülsz, nagypapa? Hát annak bizony nem, hogy most te is tudod az egészet. Mindent hallottál? Mindent, nagypapa. Azt is, hogy ezek a varázscipők. Engedj csak egyszer megsimogatnom őket. Így, így. Vigyázok ám. Na, figyelj rám, kicsi unokám. Tülelet, nagypapa. Te megtudtál egy titkot, na? Ami nem kisnyúlnak való. De erről a világon senkinek egy szót sem szabad szólni. Egy szót sem. Érted? Miért? Hiszen te büszke lehetsz rá, hogy ide hozták. Mert ha híre futna, hogy nálam a varázscipő, esetleg baj érhetné. Hogyan kibántam már? Vannak rossz állatok. És akkor örökre oda lenne a bajnokság, meg az én nyúlcipész becsületem. Azt nem akarom, drága jó nagypapa. Na látod, tehát megbízhatok benned? Megbízhatsz. De ugye te is észrevetted, hogy a baloldali bajsza valóban kajsza? Kinek? A futóbajnok. Ja. Egyszer biztosan vihaszéllel szemben beszaladt. Ha ilyen jól megnézted, akkor talán már nem is kell az újság. De nem ám, és ha megnövök, én is futóbajnok leszek. Mi? Már is futok? Ho, ho, ho! Csupafül! Megállj! Csupafül! Ebatta kópé. A talléromat nem elvitte? Ide a tallért, kis nyuszi. Meggondoltam, nem adom. Mi a szösz? Aztán miért nem? Inkább veszek rajta a három nagy adag négy levelű lóherét a mezei cukrászdában. Ne bolondozz! Félretettem neked az újságot, de ingyen nem kapod meg. Nem is kell, csúnya irigy nyuszi voltál, hát most csak tartsd meg magadnak. De felcsaptad a füledet, mintha nem is te könyörögtél volna, hogy mutassam meg Kajsza bajszi képét. Most már nem vagyok kíváncsi a kép másrára. Na nézd csak, és miért nem? Azért, mert... Na, csak. Ide figyelj, csupafül. Fizest ki az újságot, amíg szépen mondom meg. Nem fizetem, add el másnak. Kinek te ostoba? Már mindenki elment a dolgára. A hajnali fülelő csak hajnalban viszi. Azóta megjelent a déli gerleszó. Akkor hajtogass belőle csákot a fejedre. Szemtelen, ezért meglakom. Na, egy vacak újságért verekedni akarsz. Ez nem vacak, de ha nyakamon marad, vissza kell fizetnem az árát, és akkor nem lesz együtt a jegyem a futóbajnokságra. Te! Eresd el a fülemet, ne bánts. Majd megkérem a nagypapámat, hogy engedjen be a díszpáholyunkba. Mi? Kergenyúlnak nézel engem? Talán nem hiszed. Díszpáholy, a szöcskét ugrast kiskomám. Alamuszi, én nem ugrattam. Akkor hazudtál. Nem hazudtam. Vedd tudomásul, hogy díszpáholyban fogunk ülni. Én, a nagypapa, szürke anyu, szürke apu, meg még a testvérkéim is. Díszpáholy csak azoknak jár, akik benne vannak a mezei tanácsban, vagy rokonai a versenyzőknek. Meg az én nagypapámnak is jár, mert... Szóval jár. Na,
Nem tudod tovább mondani? Tudnám, de nem lehet. Miért nem? Mert titok. Ó, mindjárt hemperegni kezdek. Csupa fülnek titka van. Engem ne csúfolj, Iram, ne fintorog, érted? Igenis, van titkom. Hát jó, tegyük fel, hogy van. De akkor rá is kell bíznod valakire. Úgy szokás? Úgy szokás. Persze, olyan buta kis nyúl vagy, hogy még ennyit sem tud. Én nem vagyok buta. Bizonyíts be. Mondd, Alamuszi, kire szokták rábízni a titkot? Csak is jó barátra. És miért bízzák rá? Hát, hogy megőrizzetek is, ostoba. Azért titok a titok. De furcsákat beszélsz. Én csak tudom, hiszen nagyobb vagyok nálad. Egy fél fül hosszabb. Na látod? Éppen ezért a titkot is rám bízhatod. És ha nem bíznám? Ha, akkor nincs titkod. De van. Amíg nem tudom, hiszi a piszi. Nyullábadra fogadott, hogy nem mondod el senkinek? A déd nagybácsim nyullábára. Ha? Tudod, a sokkal többet ér, mint az enyém, mert őt kitömték, és ma is előkelő helyen őrzik egy biológiai szertárban. Bio? Én ki se tudnám mondani. Na ugye, nem akármilyen nyúl család vagyunk. Hát akkor... Akkor? Hajolj közelebb, nehogy meghallja valaki magam. Jaj, nekem! Mi bajod, édes rödfülű férjem? Már megint összekucorodott a lábam. Hol az a dögönyöző, hogy megkenje oroszlánhájjal? Elfogyott az oroszlánháj, édes férjem. Jaj, ebben az átkozott rókalyukban minden elfogy. Majd lesz újra bőség, ha megnyered az idei futóbajnokságot. Hogyan nyerjen meg, amikor állandóan görcsúzza az iramat? Csíd, csöndesebben, kihallatszik. Az ilyesmi ártalmára lehet a hírnevednek, nem? Nem szabad, hogy megtudják. Mit? Az, hogy tönkretesz a telhetetlen családom? Csíd. Hogy kihajszoljátok belőlem a róka lelket, amikor már régen vissza kellett volna vonulnom a versenyzéstől? De nektek nem kell csibehús, nem jó a kacsaláb, mert unjátok a tolfosztást, csak nyulús kéne, vadacsal! Csillapogy, rödfülű drágám, elfecsérled az erőt. Az erőmet? Öregszem, ez az igazság. Két esztendő óta sehogy sem tudom legyőzni ezt a... Kajsza bajszit! Még a neve is bosszantó, Csiklandosz. Piszkál, idegesít! De már nem sokáig, mert ezúttal győzni fogsz. Gyönyörű álmom volt az éjjel. A te lábadon láttam a csodálatos nyúlcipő. Mit fecsegsz össze-vissza? Biztosan megint táppal etetett baromfit vacsoráztál. Nem, semmit sem ettem. Már aprólékra sem jutott, de hát neked semmi, hogy a feleséget koplal, hogy círóka és maróka tavalyi bundában járnak, és hogy Bénikét felveszik-e az agyafúrt főiskolára, vagy sem, mert te vissza akarsz vonulni. Ó, micsoda önző róka, Isten! Elég a tökönyözőt akarom. Hiszen elküldtem értem Bénikét egy galambsóhajtás, és már is itt lehetnek. Ah, Nolám, ez ő, megyek már, nyitom már piros virágot. Éppen ideje, jaj, már a derekam is hasogat, olyan húzatos ez a rókajuk. Csak egyszer bajnok lennék, tüstént vennék egy rókavárat. Csókolom, papa! Mi az, egyedül jöttél? Igen, a dögönyöző bácsi azt üzente, hogy hitelben nem dögönyöz. Szakadjon rá a tyúkla! Szakadjon! De azért nem jártam hiába. Képzeld, papa,
Fogtam egy nyulat. Na csak, és hova tetted? Eleresztettem. Te ilyen-olyan ügyefogyott, hát ezért neveltelek, ezért tanítatlak, hogy eleresd a megfogott nyulat. De papa, hogyha megeszem, sohasem árulta volna el a titkot. Miféle titkot? Azt, hogy hol van Kajszabajszi futóbajnok csodálatos nyúlcipője. Ugye mondtam, megálmodtam. Fiam, biztos, hogy nem csaptak be? Nem. Miféle nyúl mondta ezt neked? Valami alamuszi. Tudod, az úgy volt, na? Hogy nagyon hegykén mendegélt a dűlőúton, és a ritka búza téren is átszaladt, amikor a pipacsok tilosat mutattak. Majdnem nekem jött, hát elkaptam. Eddig jó. Na, és aztán? Elkaptam. Azután már nem volt hegyke, hanem sírt, hogy ereztem szabadon. És erre te? Erre én nekem eszembe jutott a futóverseny, és azt feleltem, hogyha meg tudnám mondani, hogy hol van a futóbajnokuk nyúlcipője, akkor eleresztené. Én lángeszi, drága kisfiam. Hadd halljam tovább. Aztán a nyúl azt mondta, hogy tudja. Most pedig már én is tudom. Hol van? Mit kapok, ha elárulom? Vasárnapra galamblevest főzök. Nesze, 3 róka pénz a barlangmoziba. A fenntartott ülésre 4 kell. Itt a 4., és most ki vele? Hol a nyúlcipő? A tavaszi Hérics utcai öreg nyúlcipész műhelyében. Zabszerdán pedig a te lábodon lesz, papa! Doktor bácsi, kérem, Szürke apu küldött az üzenettel, hogy tessék kijönni hozzánk lehetőleg még ma délután. Ki a beteg? Szürke anyu. Ennyi. Már megint? Igen. Beleszaladt egy madárijesztő árnyékába, és azóta majd kiugrik a szíve. Na, azért nem kell sírni. Inkább vigyázz, hogy meg ne szomoríts. Hol laktok? Zabkörút 44. 44, persze. Pontban 4 órakor ott leszek. Igenis. Na, akarsz még valamit? Csak azt, hogy szedhetek a vadárvácskából az ablak alatt. Szedhetsz, nyulacska. Köszönöm szépen. Csupa fül! Jaj, alamuszi, de megijesztettél. Miért nem jöttél játszani a ritka búzatérre? Vártalak? Szürke anyu nagyon beteg. Ebédet se főzött, mesét sem mondott. Majd én mesélek, kisfiam. Alig váltunk el tegnap. Olyan kalandom volt, hogy na. Kalandod? Fogtam egy rókát. Te? Én bizony. Igaz, nem volt nagy, mit mondjak, olyan 2 araszos lehetett, de úgy sírt, mint a fába szorult féreg. Még sose hallottam ilyet. Sok minden van, amit te még nem hallottál. Na szóval, én aztán megkegyelmeztem neki, gondoltam, mit nekem, még ha igazi nagy róka lett volna. Ne is emlegesd. Nem akok közbe, most jön a java. Kiderült, hogy ez egy nagyon rendes róka. Rendes róka? Hát persze, te buta. Rókában is lehet rendes, nyúlban is lehet rossz, nem igaz? De igaz. És ez a kis róka most a barátom. Ha akarod, neked is az lehet. Nem, Szürke anyu nem engedi meg. Kár pedig, mert aki egy rókával barátságot köt, azt a többi róka se bántja. Ráadásul kis róka béni megígérte, hogy megmutatja a télen-nyáron termő veteményes kertet, amiben nincs madárijesztő. Igazán? Ha oda járna az anyukád, sosem ijedeznék többé. Milyen jó lenne. Persze, van egy feltétele. Az, hogy mutassuk meg neki a
A csodálatos nyúlcipő. Kalamuszi, te elárultad? Nem, de miért ne tegyük meg, ha ekkora hasznunk lehet belőle? Azt nem szabad, nagypapa mondta. A nagypapád öreg, nem ért a jó üzlethez. Kutya baja sem lesz annak a cipőnek, ha egy rendes kis róka egyetlen egyszer körülfutja benne a rétet. Ezt kéri? Ezt. Igazán, semmiség egy veteményes kertél, ahol minden nap teletömhetjük a hasikánkat ezerféle jóval. De mégis. De? Azután visszaadja róka becsület szavára. A róka becsület szót már tanultuk mezei nyelvtanóra, csak hogy én akkor nem figyeltem. Se baj, most megtanulhatod, feltéve, ha akarod. Akarom. Tudod, szürke anyu miatt. Hurrá! Rendes cimbora vagy, most hát ki vele? Mikor csenhetjük el a csodacipőt egy fordulóra? Drága jó nagypapa minden délután 4-kor átmegy a káposzta torzsalkodóba, hogy megidjék egy harmadfröccsöt Üregi bácsival. A műhelyére addig én vigyázok. Öltse ki szépen a nyelvét, szürkéné asszony. Úgy. Nem eve pudvás retket? Nem, doktor úr, nem. Enni se bírtam, én annyira megijedtem. Irtózatos volt a madár ijesztő. Most kérem, sóhajtson nagyot. Most ne sóhajtson nagyot. Igen. Köszönöm. Be lehet jönni? Ugye nincs nagy baj, doktor úr. Megint a túlszott nyúl szívűség. Nem szabad annyit ijedeznie. Szürke anyu, ne légy beteg. Nézd, hoztam neked vadárbácskát. Jaj, köszönöm, édes kicsikém. Majd jobban leszek, ha ír a doktor bácsi orvosságot. Sajnos ennek csak egyetlen orvossága van. Frissen szedett Jakab napi aggófű. Az valóságos csodát tenne. Kérem, írja fel. Hiába nálunk nem terem, csak túl a harmadik kaszálón, a guggoló domb mögötti réte. Elmegyek érte. Az innen 3 napi járóföldre van, s mire ide érkeznék vele, már mit sem ér, mert nem frissen szedette. Hát akkor mit tegyünk? Kímélő életmód, sok pihenés, hajnali séta, borogatás a szívtájékon. De ugye, szürke anyu, akkor is jobban lennél, ha soha többé nem kellene félned se rókától, se madárijesztőtől. Természetesen, kicsikém. De hát az úgy is lehetetlen. Nem olyan biztos. Na, én elmegyek. Hova, fiacskám? Hát nem tudjátok, vigyázni a nagypapa műhelyére. 4 óra múlt, még kiszárad a torka. Szeleburdi kölyök. Elejtette az ellenőrző könyvét. Igen, van benne valami? Semmi meglepő. Kedves szürkéné asszony, ugyebár a fiacskája miatt is sokat idegeskedik. Többet, mint a 6 kislányáért. Ne bántsátok, csupa fűt. Édes kis nyúlfiú, és olyan arany szíve van. És már nagypapa, Üregi bácsi vár. Ennyi, na, de türelmetlen vagy. Hát még cipőt is kell váltanom. Csoszogó papucsban nem mehetek át a káposztatorzsalkodóba. Elvégre első osztályú 4 talpon álló. Majd segítek, jó? Na, az jó lesz. Na,
Mit is ajánlott anyádnak az a doktor? Jakab napi aggó füvet? Igen. Sokra megyünk vele, hiszen azt magunk fajta nyúl, aki nem varázscipőben jár, meg sem tudja szerezni. Milyen igazat mondtál, nagypapa? Kérlek, most menj gyorsan, mert megmelegszik a gyöngyhabban. Nézd, kituszkol a saját műhelyemből. Aztán vigyázz te, Kópé, az ajtót reteszed be, és senkit be ne engedj. Tudom én, mit csinálok, drága jó nagypapa. Szóval ön azt állítja, hogy amíg a káposzta torzsalkodóban tartózkodott, addig ismeretlen tettesek behatoltak a műhelyébe, és ellopták Kajszabajszi futóbajnok csodálatos gyurcipőjét. Igen, kérem. Hallatlan. Egyéb nem hiányzik a műhelyéből? Dehogy nem, kérem. Akire hagytam, az unokám, elrabolták a kisunokámat. Az még nem biztos. Megállapítottam, hogy az ajtót nem törték be, hanem belülről kinyitották. Szegény kémet, biztosan törbe csalták. Hát ehhez mit szól, nyúlcipész? Mi ez? Bűnjel, a cipészülőke alatt találtam. Térkép a sehol a világon fekvő télen-nyáron termő veteményes kertről. Ügyes rókacser, hiszéken nyulakat szoktak vele becsapni. Vagy megfizetni? Engem gyanúsít? De hiszen én kértem a nyomozást. Rajtam meg az unokámon kívül senki sem tudott a cipőről. Senki? Hát akkor honnan tudták meg a tolvajok? Na? Nem is sejtem, kérem. Eladta a bajnokságra! Vissza! Eltapossák a nyomokat! A róka nyomokat! Mert rókát vitték el a nyúlcipőt! Eladta ez a vadásztarisznyába való nyúlcipést! Viszont! Kérem, hagyjanak! Én becsületes öreg nyúl vagyok, és az unokám rendes nyúlgyerek. Az majd elválik! Engedjenek! Jaj, csak úgy ide értem. Hol van a kisfiam? Hova vitték a fiacskámat? Addig örüljön, szürkéri asszony, amíg meg nem találjuk, mert minden jel arra val, hogy... Hogy rókákkal szövetkezett. Jóságos, anyaros, nem, ez nem lehet igaz. Drágám, mondtam, hogy ne gyere ide, csak felizgatod magadat át a szívednek, majd minden rendbe jön. Hogyan jöhetne rendbe, amikor ilyen szörnyűséget fognak rá az én kis csupa fő fiamra? Semmire kellő, nyújtajon! Nem, ne bántsa! Csendet kérek! Én biztosan tudom, hogy ő nem bűnös, olyan ártatlan, kedves kis nyuszi. Minden anya védi a gyerekét! Hát azt a kölyköt, akit ott hoznak, kivédi meg! Eresztik el a fülemet! Mindent elmondom, csak ne bántsanak! Az újságáros unokám! A rozsosban csíptük el dolmányos bajtárs! Ott lapult! Halamuszi, mit tudsz a kisfiamról? Én nem csináltam semmi rosszat, csupa pillantam onnan cipőt. Honnan tudod? Honnan tudod, fiam? Hát csak jaj, dolmányos Mari bácsi, ne tessék húzni a fülemet. Én megmondom, hogy mi volt. Csupa fülel árulta, hogy itt van a cipő. Az én unokám. Igen, ő. Én meg ide vezettem kis Róka bénit, mert megígérte. A tényleg nyáló termőbeteményes, ezt már tudjuk. Igen. Na,
Igen, Dolmányos Varjú bácsi. Mert ez igazán nem lett volna rossz azért, ha egyszer körül futja a varázscipőmen a réteg. Na és körülkutatta? Nem. Amint felhúzta, megszökött vele, pedig olyan rendes kis róka. Hazám, a rögfülű fia! Ismerem a nyomaikat a baromfi bűnügyek nyilvántartásából. Rögfülű lábán! Jaj, én ezt nem tudtam, én ezt nem akartam. Csendet! Még arra felej, Alamuszi, hogy hol van csupa fül? Hát, nincs itt. Nincs? Jaj, eltűnt a kisfiam. Mondtak rá, hogy Elina jön. Ugye megkeresik? Visszahozzuk, hogy meglakoljon! Minden varjúnak parancsot adok a felkutatására! Né! Már kereznek is! Na. Akkor én mehetek! Mehetsz a vasketrecbe! Cinkosa voltál! Ne csukjanak be! Soha többé nem leszek! Csendet! Most pedig mindenki menjen haza! Cipészműhelyt a nyomozás befejezték! Lezárom! Örökre zárja be. Hello, figyelem. Hello, figyelem. A mezei sportbizottság értesíti a jószagú rét nyullakóságát, hogy a zabszerdára meghirdetett futóverseny cipész technikai okok miatt elmarad. A jegyek visszaválthatók minden barázdában napkelte előtt és napnyugta után. Hello, figyelem! Közérdekű közleményeinket 5 percenként megismételjük. Addig zenei műsort közvetítünk. Keringet a róka, ne nézzetek hátra. Keringet a róka, Szürke apu, csukd be az ablakot. Felébrednek a nyuszi kislányok. Tudod, féltem a délutáni álmukat. Ahogy kívánod, kedvesem. Csak arra voltam kíváncsi, hogy nem mondanak-e be valami újat. De nincsen semmi hír. Négy óra. Tegnap ilyenkor még... Nyugodj meg. Majd csak megtalálják. Vagy ki tudja, hogyan lenne jobb. Jaj, hát már te is azt hiszed. Mi mást hihetnék, édes szürke párom. Saját szememmel láttam a nyomokat. Saját fülemmel hallottam Alamuszi vallomását. Mit tud a fületek meg a szemetek? Az én szívemmel szemben. Drága jó nagypapa, hová ment? Meg akarja kérni a dolmányos varjat, hogy legalább a csoszogó papucsát kihozhassa a műhelyéből. Nem bír meg lenni nélküle. Jaj, csak baj ne érje. Ne aggódj érte, szívem. Ő nem bűnös. Csak könnyelmű volt a szegény öreg. A kakas csípje meg. Még ez hiányzott. Mi baj van, drága jó nagypapa? Ugye, nem engedték be a műhelybe. Sejtette. Dehogy nem engedték. Csak most meg a papucsomat nem találom. Sehogy se jut az eszembe, hogy hová tettem. Ez a kisebbik baj, édesapám. Tudom, fiam. A nagyobbik a szívünket nyomja. De éppen azért foglalom el magamat a kisebbikkel. És Kajsza Bajszi mennyit követel? Még semmit.
de nem tért magához. Három gólya élesztgeti a Zsombék szanatóriumban. Ha föléled, szóval csak azt akarom mondani, hogy majd mi kifizetjük. Valahogyan. Na, hova a fészkes virágú seprencébe tehettem azt a papucsot? Hello, hello, figyelem! Rendkívüli hírt közlünk. Hello, hello, figyelem! Csit, füleljetek csak! Gyorsan, az ablakot! Értesítjük a jószagú rét nyullakóságát, hogy az elveszettnek hit nyúlgyereket egy dolmányos varjú különítmény 2 perccel ezelőtt elfogta. Kérjük a szülőket, hogy azonnal jöjjenek a tavaszi Hérics utcai őrszobára. Kérjük a szülőket, hallottátok, hogy azonnal jöjjenek hallottátok, a tavaszi... Hallottátok, megvan csupa fül! Megvan. Ez a hangszóró szebben szól nekem, mint 1000 tavaszi pacsirta. Na, hát nem értitek? Nem értitek, ha mit tartok itt, mint a tömeg? Na gyerünk érte gyorsan. Nagypapa, vegye a kabátját. Szürke apu, tedd fel a sáladat, mert északi szél fúj. A kislányok csak hadd aludjanak, ráérnek felébredni a nagy örömre. Holnap sárga répatortát sütök tejszínhabbal. Most siessünk érte. Vezessék el azt a nyúlfiút! Maguk meg jól teszik, ha leülnek. Nem, köszönöm, nem. Szürke anyu! Kisfia! Csupafül! Kisfia! A varjú bácsik megfogtak, pedig én egyenesen hozzád akartam mutni, hogy el ne hervadjon a fű. Miféle fű? Hát, amit Kopogi doktor bácsi ajánlott, itt van. Elhozta. Nézd, frissen szedett. Kitől szereztem? Senkitől. Én magam szedtem. A gokkolódom mögötti rétem. Bocsássatok meg, hogy szó nélkül elszaladtam, de nem tehettem másképp. És ugye gyorsan megfordultam. Kisfiam, mit beszélsz? Nem is örültök. Dehogy nem. Dehogy nem. Ó, csupa fül. Te édes, drága kis nyulam. Arra felej, hogy Kajsza Bajszi futóbajnok csodálatos nyúlcipője hova lett? Ne aggódj, nagypapa. Vigyáztam rá nagyon. Itt van a lábam. Uram, fiam, a lábam van. Mondtam, hogy üljenek le. Miért csodálkoztok? Hiszen nagypapa mondta, hogy aki nem varázscipőbe jár, az meg sem tudja szerezni ezt az orvosságot. De én elhoztam egyetlen nap alatt. Most már biztosan meggyógyul szürke anyu szíve. Ugye mondtam, hogy nem bűnös. Ugye mondtam, hogy aranyszíve van. Aranyszíve van. Hát a rókákkal kisövetkezett. Nagyon szégyellem, majdnem lépre mentem, de idejében eszembe jutott, hogy a róka becsület szó semmiképpen sem érhet annyit, mint az én nagypapám cipész becsülete. Így aztán megtréfáltam őket, hogyan? Micsoda? Mit vittek el a műhelyemből? A csaszogó papucsod a drága jó nagypapa. Hello, hello, figyelem! Értesítjük a jószagú rét nyullakóságát, hogy az abszerdára meghirdetett futóverseny mégis elmarad, mert Kajsza Bajszi futóbajnok ellenfelét, a rőtfülű rókát, aki csoszogó papucsban tartott edzést az erdőszélén, megfogták a vadászkutyák. És családostól az állatkertbe szállították. A futóversenyre megváltott jegyek érvényesek a mai díszünnepségre, amelyen Kajsza Bajszi futóbajnok saját kezüleg adja át csupafülnek, a derék kis nyuszinak a sárgarépa érdemrend karott. A fokozatát. Mindig tudtam, hogy jó gyerek!
elonyul az öreg apja is. Azán bizony! Halló, halló, figyelem! A díszünnepség néhány perc múlva megkezdődik. Mindenki foglalja el a helyét. Halló, halló, figyelem! A díszünnepség néhány perc múlva megkezdődik. Kedvesem, készen vagytok-e? A kislányok már igen, csak csupa fül feküdte el a bal fülét, mindjárt megigazítom. Szürke anyu, mondd, mi lesz a lamuszival? Hát letölti szépen a büntetését a javítóketrecben. De ugye, ha jól viseli magát, előbb is kijöhet. Biztosan, kisfiam. És nagy korára lehet még egészen rendes nyúl belőle? Miért ne lehetne, édes kis csupa fül fiam? Feltéve, ha ő maga is akarja. Olyan komoly vagy, nagypapa, csak nem a papucsodat bánod. Hát, mi tagadás, egy kicsit sajnálom, de nem ezen tűnődtem. Az nem fér a fejembe, hogy hogyan jártad meg egy nap alatt a háromnapos utat kajszabajszi cipőjében, amikor még meg se javítottam. Nem volt készen a cipő? Nem volt annak se rendes talpa, se bélése. A varázserő is kiszakadt belőle. Észre se vettem. Hát akkor mi adott neked ekkora erőt, kisunokám? Nem tudom, nagypapa. Talán van más varázslat is. Azt hiszem van. Én már kitaláltam. Igaz-e, kisfiam? Igaz, szürke anyu. Nagyon szeret. A csodálatos nyúlcipő. Fésűs Éva mesejátéka hangzott el. A szereposztása következő volt. Csupafül, Váradi Hédi. Alamuszi Nyuszi, Békés Itala. Szürke anyu, Komlós Juci. Szürke apu, Szénás Jernő. Drága jó nagypapa, Kömives Sándor. Rődfülűné, Mikes Lilla. Rődfülű, Györfi György. Kisróka Béni, Holló Eszter. Dolmányos Varjú, Keleti László. Kopogi doktorbácsi, Jákó Pál. Kajsza Bajszi, mezei futóbajnok, Besztercei Pál. Közreműködött még Almási Albert, Arányi Adrien, Szilasi Gyula, Szirmai Jenő. Rendezte Gál István.